Szép napot kívánok mindenkinek, szeretettel köszöntjük itt a Story Barban a közönségünket, és ma egy olyan címet adtunk a beszélgetésnek, hogy a hírek szerelmesei. Mert hogy a hírek mögött emberek állnak. Emberek, akik kérdeznek, kételkednek, utána járnak, ellenőriznek és megpróbálnak eligazodni a világ eseményeiben. Miközben mi reggel a telefonunkat görgetjük, vagy esetleg a számítógépünkön elolvassuk a híreket, ritkán gondolunk bele, hogy kik azok, akik ezeket a történeteket megtalálják, megírják, elmesélik nekünk. Két olyan újságírót hívtam meg, akik hosszú évek óta meghatározó szereplői a szlovákiai magyar, felvidéki magyar, ki hogy szereti médiának. Mindketten a nyitrai éveket vallják pályájuk kezdetének, erről majd hosszabban beszélünk, de dolgoztak az Újszónál, a Pátria Rádiónál, a Napunk szerkesztőségében, vagy akár a Paraméternél is. És hát én arra keresem majd a választ velük beszélgetve, hogy hogyan lesz valakiből újságíró, hogyan készülnek a hírek, és milyen kihívásokkal néz szembe a szlovákiai magyar sajtó, illetve hogy hogyan változtatta meg a szakmát a közösségi média. Tartsanak velünk, és fogadják szeretettel a mai beszélgetésünk során Címer Gábort és Finta Márkot. Sziasztok! Szervusz, hello! Szia, köszönöm a meghívást. Hát én nagyon köszönöm, hogy elfogadtátok a meghívást, és azt is, hogy évek ismerettsége most egy tegeződést tesz lehetővé. Bár ez ugye Gábor esetében ez még csak pár hetes, mert mi még a nyitrai egyetemi évekről ismerjük egymást, akkor még diák-tanár relációban beszélgettünk. Márk, én azon gondolkodtam, hogy veled én mikor találkoztam először, de nem tudtam a végére járni, már nem emlékszem, de már itt is szerintem több mint 10 éves az ismerettségünk. 16 környékén már szerintem bizonyosan ismertük egymást, egy másik világban, egy másik történetben. De hogyha arra kérdeznél rá, hogy igazából mikor döntöttetek úgy, hogy újságírással akartok foglalkozni, akkor ez a dátum, ez az időpont, ez a pillanat, ez vajon megvan-e még? Te vagy az idősebb. Hát én színész akartam lenni. Ezt töredelmesen bevallom, hogy nekem az volt az alapvető elképzelésem és álmom még a középiskola legvégén is, hogy én színészi pályára lépek, és meghódítom a világot, meg a világot jelentő deszkákat. Ehhez képest nagyon gyorsan bebizonyosodott számomra, hogy egy racsoló emberből nem biztos, hogy jó színész lesz, mert hogy azért kell, hogy az embernek legyen annyi önkritikája, vagy mondjuk így belső indítatása azon, hogy dolgozzon saját magán, hogy ezt kiküszöbölje, és én ezt nem igazán voltam hajlandó vállalni, úgyhogy fogtam magam, és nagyon szép sikereket értem el amatőr szinten, de ez így megmaradt amatőrként, és úgy voltam vele, hogy ha nem lehetek színész, akkor leszek az, amiben tulajdonképpen felnőttem, és ez lett az újságírás. Lévén, hogy édesapám is újságíró volt a rendszerváltás környékén, illetve a 90-es éveknek az elején. Egy kis komáromi, nagyon harapós lapnak volt ő a munkatársa, a Reflex nevezetű lapnak, ami a rendszerváltás utáni egyik első ilyen nagyon belemenős újság volt. Sóki László volt például ott annak idején. Fülöp Antal, ugye a Madás-díjas író, aki nemrég hunyt el, ők voltak ugye a szerkesztőség. És hát közéletileg nagyon aktív időszak volt ez, és én akkor még kicsi voltam, ugye 89-ben én 4 éves voltam, úgyhogy az első emlékeim egyike az tulajdonképpen ilyen nagyon erősen politikai, vagy átpolitizált, vagy társadalmi transformációról szóló dolog volt. Először csak annyi maradt meg bennem ebből az egészből, amit fel tudtam nézni, hogy amikor megtörtént a változás, akkor már nem elvtársnőnek kellett szólítani a óvónénit, hanem tanítónéninek. Én helyhiány miatt Szlovákoviban kezdtem egyébként Komáromban, akkor még annyi magyar gyerek volt, hogy nem volt hely az óvodákban. Úgyhogy a Szlovákoviban kezdtem, és Szótruskának kellett ugye hívni az óvónénit, és
engem akkor el kellett vinni gyógyfürdőbe, mert krónikus bronchitis szemlégcsőgyulladásom volt, és ez 89 kora őszén volt, mire visszajöttem Stószról, addigra megváltozott a rendszer, és már nem volt elvtársnőzés, aztán át is mentem Magyar Oviba, hál' Istennek. Viszont azok tényleg olyan évek voltak, amik nagyon-nagyon érdekes benyomásokat hagytak bennem gyerekként. Tehát én arra emlékszem, hogy volt otthon egy írógépünk, és édesapám állandóan azon kopogtatott. Ő egyébként írt is, meg meséket, meg verseket, meg rádiójátékokat, meg mindenféle Tehát más. volt írói vénája, mondhatni. Így van, és volt egy ilyen kis magnója, és arról hallgatott vissza mindenféle furcsa hangfelvételeket, amiken mindenféle furcsa emberek beszéltek olyan dolgokról, amihez nekem semmi közöm nem volt. De megragadtak a fejemben olyan szavak, mint mondjuk meeting, mert akkor még ugye hatalmas mindenféle közéleti, meg pártmeetingek voltak, meg megragadtak ilyen alapvető kifejezések, hogy interjú, meg report, meg hasonló dolgok, és aztán amikor nagyobb lettem, akkor olykor el is vitt mindenféle helyekre. Én voltam a kisfiú, aki Komáromban Václav Havelt köszöntötte, amikor leszállt a helikoptere a Vágparton, azon a nagy placon, ami ott van Komáromban. Van erről fotó is? Van erről fotó is. Én voltam a virágot vivő kisfiú, és hát akkor én így kisfiúként kísérgettem az édesapámat, mint újságírót, meg mint közéletileg aktív embert, és így beszívtam magamba gyakorlatilag ezeket a dolgokat. És de nem csak apaképed volt, hanem újságírói apaképed. Igen. És mindig ott volt valahol a kis agyamban ez az egész, és én nem akartam alapvetően újságíró lenni. Tehát nekem nem járt az a fejemben, hogy én mindenképpen ezt szeretnék lenni, de a közélet az nagyon érdekelt. Az 1998-as választások, amikor elküldték a jelölt listákat, ugye ezeket bedobták mindig a postaládába. Én képes voltam órákon keresztül olvasgatni ezeket a jelölt listákat, 13 évesen, ahelyett, hogy ugye foci VB is volt, úgyhogy azért az is érdekel, de akkoriban éppen rá voltam csavarodva arra, hogy megjegyezzek neveket, meg összefüggéseket, meg hasonlókat. Gazdag Jóska így lett sportújságíró, gondolom, hogy ezeket szemléztettem, pedig a közéleti dolgokat. Igen, és hát tulajdonképpen aztán úgy alakult, hogy és ez egy érdekes történet, mert én még egyetemen sem szerettem volna nagyon újságíró lenni. Én nem is vállaltam ilyen dolgokat, még középiskolában sem, pedig volt diákújságunk is, meg hasonló. Ez a Saja Gimnázium volt Komáromban? Így van, a Saja Gimnázium Komáromban, és én nagyon sokáig kerestem azt, hogy én mit akarok csinálni, váltogattam az egyetemeket, váltogattam a mindenféle elhivatásaimat, amiket így kitaláltam magamnak, ahogy ezt egy 17-18-19 éves ember csinálja. Kerested a küldetést? Igen. Aha. És ültem egyszer, már akkor a Saja János Egyetemre jártam, magyar történelem szakra, és ültem, még azt hiszem, hogy első éves voltam, ha jól emlékszem, egy komáromi bárban az akkori barátnőmmel, mostanra már feleségemmel és egy barátommal, aki azt mondta, hogy jön egy ismerőse, hogy majd bemutat neki minket, meg minket így egymásnak, és akkor, ahogy ott ültünk, hirtelen megjelent a mellettem ülő Címer Gábor. In medias res, megyünk el Címer Gábor történetére. És leült, bemutatkoztunk, beszélgettünk, stb. És akkor így rám nézett, és nem akarsz újságíró lenni, nem akarsz egyetemi labba írni. És bennem így bekattant az, hogy én gyakorlatilag ebben nőttem fel, és azt mondtam neki, hogy de. Mert hogy indul egy egyetemi lap Nyitrán, és hogy keresnek mindenféle embereket, mert hogy itt nem csak nyitrai egyetemisták fogják ezt az egészet csinálni, hanem ők ezt egy ilyen elég megalomán projektként indították el. Lackó Sándorral egyébként ugye már rendező,
ő akkor nagyon bele volt szerelmesedve az egyetemi lapokba, és a Yale Daily News-t hoztam fel mindig példaként, hogy ez mennyire jó, és hogy ő is ezt meg akarja honosítani itt. És hát ő alapított egy lapot, lepályáztak valamennyi pénzt, nem túl sokat. A Nyitrai Egyetem, ugye a tanszék elég sokat segített, és akkor létrejött a Prestige nevezetű lap, ahová kerestek olyan embereket, akiknek van ehhez affinitásuk. És akkor belementünk mind a ketten, a feleségem is, meg én is, és elkezdtünk így írogatni. És nagyon gyorsan odáig eszkalálódott ez a dolog, annyira egymásra találtunk ott azzal a csapattal, hogy azt hiszem, hogy 1 éven belül én már rovatvezető voltam, és utána meg már főszerkesztő. Amit körülnéztél, hirtelen főszerkesztői minőségben voltál. Igen, amikor a Bokor Ákos úgy döntött, hogy szögre akasztja az egyébként fantasztikus tollát, azóta sem nagyon tudom, hogy mi van vele, pedig ő volt az egyik legjobb tollú fiatal író, meg újságíró palánta. Micsoda nevek, Bokor Ákos, igen? Igen, és ő aztán úgy, hát ő is ilyen csapongó ember volt, úgyhogy ő se nagyon tudott egy helyben megmaradni, és akkor úgy ott hagyta a dolgokat, és akkor szólt a Lackós anya, hogy akkor mi lenne, hogyha én lennék a főszerkesztője a Prestige-nek. És ha most itt megállnánk, és a történetnek a Címer Gábori oldalát is meghallgatnánk, akkor lehetne ez a következő elmozdulási pont, hogy Nyitrától tovább. Neked honnét indult a történet? Ugye keszegfalusi származás, utána pedig gútai középiskolai évek? Így van, Gútára jártam a Nagyboldogasszony egyházi gimnáziumba, és aztán onnan kerültem Nyitrára egyetemre, a Konstantin Filozófus Egyetemre, ahol eleinte fizika és filozófia, majd fizika és társadalomismeret, majd fizika és magyar nyelv és irodalom szakon. Itt találkoztunk mi? Igen, és itt találkoztunk mi. Tehát fizika és magyar nyelv, irodalom szakra jártam, és pontosan ezekben az egyetemi években történt az, amit már itt Márk említett, hogy Lackó Sándorral és Bokora Ákossal, meg Kollár Robival elindítottuk ezt a Prestige, és még sokan másokkal elindítottuk ezt a Prestige nevű egyetemi központú lapot, mi ezt úgy fogalmaztuk meg annak idején. Nyomtatott lapról beszélünk, ne felejtjük, ezt hozzá kell tenni. Így van, és azért nem szerettük egyetemi lapnak hívni, mert nem kifejezetten a Nyitrai Konstantin Filozófus Egyetemre szűkült ennek a szerzői gárdája, terjesztése, tematikája és így tovább, hanem szerettünk volna egy magyar nyelvű egyetemi központú lapot kiadni, amit ugyanúgy tudnak olvasni Pozsonyban, Nyitrán, Komáromban, de Nagyszombatban, Kassán, Prágában és Brünnben is. A diákhálózat egyébként nagy segítségünkre volt ennek az ingyenes lapnak a terjesztésében. Ezt úgy kell elképzelni, hogy ilyen újszó formátumú, ilyen vékony papírra nyomtatott, rengeteg szöveggel. Zizegős papírra. Legrosszabb minőségű papírra volt nyomtatva, mert az volt a legolcsóbb. Így van, ami a legolcsóbb volt, de így óriási példányszámban tudtunk nyomtatni. Nekem még ilyen 5-10 ezres példányszámok vannak meg így a fejemben. Amikor már két szerkesztőség volt, aztán később kibővítettük egy szlovák szerkesztőséggel. Igen, annyira jól ment a projekt, hogy a szlovákok is jöttek, hogy nem lehetne itt esetleg újságot írni. És mondtuk, hát de lehet. Szóval, hogy így, és akkor volt egy szlovák verzió is, aztán még egyszer 10 000 volt? Nem, 5-5. Összesen 10 000. Összesen 10 000 volt. És ugye ez a 2000-es évek, ugye? 2004, 3, 4, 2006. 7, 8, 9. És ugye ez akkor is egy viszonylag nagy példányszámnak számított. Azt mondjuk el, hogy mondjuk most az új szó, ami ugye hát azt árulják, tehát az nem egy ingyenes lap. Ez egy ingyenes lap volt. Ez egy ingyenes lap volt. Az új szó most lehet ilyen 10 000 példányszám környékén. Alatta. Vagy alatta most már. És hogy ezt az újságot gyártottuk tényleg ilyen nyugati minták alapján, amit Lackó Sándor, Lackó Sanya barátunk hozott be, tényleg ilyen nagy angol nyelvű Yale Daily News-t, vagy a New York Times-t lapozgattuk, nézegettük, nekem hogy néz ki. Harry Potterből jut eszembe különben a formátum a lapnak, ugye most már nem tudom mi
ottani lapnak a címe a Harry Potterben, de Hát kinézetre volt egy ilyen fajta, tényleg ilyen angol száz igen, dizájnja. Ez tudatos volt, ez az angol száz mintának az átvétele, tehát Lackó Sanyi ezt nagyon, nagyon preferált, és szerintem volt is értelme, mert ad egy jó külsőt, és úgymond a tartalomra, tehát a figyelmet a tartalomra irányító dizájnt, külsőt az egésznek, és igyekeztünk ebben azért, tehát úgy, például ebben nem volt azért reklám. Tehát hogy itt azért tényleg Szerettük volna, hogy legyen. Szerettük volna, hogy legyen, tehát nem azon múlt, hogy nem szerettük volna legyen, de végül aztán nem volt. Egyszer hirdetett benne valaki, egy ilyen 4 centis volt, szóval mindegy. És szóval, hogy ezt teletömtük tartalommal, akkor volt, hát most arról tudok beszélni, hogy én miről írtam abban az időben. Ebbe az újságba elég sokat írtam arról, hogy akkor volt egy felsőoktatási reform, ami átszervezte, ez már a bolonyai rendszeren való, tehát egyel tovább lépett a történet, és mindegy, tehát valami felsőoktatási átszervezés történt, amivel a diákok és egyébként az egyetemek nagy része se volt teljes mértékben elégedett, és akkor ezzel foglalkoztam én, de akkor történt például a Petőfi Rádiónak az átalakítása, amit szerintem egy újságírói szempontból egy mintaértékűen sikerült megoldani a Presztízsben. Egy nagy lepedőnyi, ugye még egyszer mondom, tehát napilap formátumú médiumról beszélünk. Az egyik oldalon egy nagy lepedőn így komplexen elemezték a kollégák, illetve nagyon sok megszólaló elmondta, hogy miért jó, és szembelévő oldalon ugyanekkora lepedőnyi formátumban, meg hogy miért nem jó, vagy hogy mi ennek a hátránya. Szóval ilyen projektekre volt akkor így az egyetemi években tér és lehetőség, és szerintem nagyon-nagyon sok tapasztalatot szereztünk ott a későbbi újságíró munkákhoz. És hogyan tovább? Tehát te befejezted a tanulmányaidat, te aztán elmentél Komáromba, visszamentél tanulni Komáromba. Én ott is voltam Komáromban eredetileg is. Ja, és onnan szerkesztetted, főszerkesztetted? Igen. Viszont engem ez berántott. Tehát én akkor, amikor már nagyon mélyen benne voltam, akkor úgy éreztem, hogy ez lesz az én elhivatásom. És egyszerűen azonosulni tudtam ezzel a pályával, azonosulni tudtam azzal, hogy én ezt csinálni akarom, és jött egy nyár, amikor nem igazán tudtam mihez kezdeni magammal, és kiderült, hogy a Boom.sk, amely akkor még ugye a második legrégebbi hírportál volt ugye a szlovákiai magyarság körében. Mondjuk el ki az első. Felvidék ma, ugye, ők voltak az elsők. A Boom volt a második, és aztán jött ugye a Paraméter, és akkoriban ugye ez a 3 portál versenyzett így egymással. És megjelentek a digitális tartalmak. Igen, az Újszó is ugye elkezdett, meg beszállt ebbe a dologba. Az Újszónak akkoriban 2 online szerkesztője volt, ezt hozzá kell tenni, hogy akkoriban ugye 2 ember csinálta az Újszó online-t, a Kocúr Laci meg a Korpás Árpi, és nyomták ők is, mint az őrültek, és pont ez volt az egésznek a varázsa, hogy nagyon pici online szerkesztőségek voltak, volt igény arra, amit csináltunk, és elkezdődött gyakorlatilag egy ilyen bozót harc. És mi ebben bajtársak voltunk, úgy mindenki, aki ebben dolgozott. Tehát az nem klasszikus újságírás volt, az egy kicsit a szalagmeló és a bozótharc kombinációja volt, amikor nagy felelősség van rajtad, mert nagyon sokan olvassák azt, amit írsz. Abban a pillanatban, amikor hibázol, akkor leszedik rólad a keresztvizet, és muszáj, magas a felelősség. És muszáj gyorsan dolgozni, és muszáj odafigyelni, és muszáj úgy csinálni a dolgot, hogy minél hatékonyabban tud megoldani azt, hogyha valami történik, akkor ezt fel tud dolgozni, és tudnod kellett gyakorlatilag, tehát mindenhez kellett egy kicsit értened. Itt lettél hírfüggő? Igen, tehát itt tényleg nagyon-nagyon keményen hírfüggő lettem. Itt ez úgy nézett ki, hogy ez ad egy óriási löket adrenalint, amikor az ember így ebbe beleáll. És akkor én 2008
nyarán kezdtem el ezt az egészet, a Pekingi olimpia idején, amikor mindenki az eredményekre volt kíváncsi, meg mindenki arra volt kíváncsi, hogy hány aranyérem, hány ezüstérem, meg ki a leggyorsabb, meg stb. Közben azért zajlottak olyan mindenféle dolgok, ugye a szlovák-magyar viszony elkezdett romlani. Malina Hedvig után vagyunk gyakorlatilag. Így van, és tehát volt miről írni. És eközben zajlottak az akkori Fico kormánynak a különböző nagyon szélsőséges politikai húzása is, meg gazdasági húzása is. Úgyhogy egyszerűen egy olyan helyzetben találtam magam, ami irgalmatlan mennyiségű adrenalint adott, egy folyamatosan igénybe vevő mentális feladat volt, hogy én ezeket az információkat minél gyorsabban feldolgozzam, minél pontosabban feldolgozzam, ami beérkezik hozzám, és ezt az olvasó elé tudjam tárni, tényleg a lehető legpontosabban. Ez egy nagyon feszítő dolog, ahogy elmondod, én bennem is így megy föl az adrenalin, igen, hogy ezt embernek megfelelni napi szinten kihívásra. És ami pumpálja ilyenkor az adrenalint, az volt, hogy mellettem volt, mondjuk a monitoromon, mindig meg volt nyitva, a Google Analytics. Az, hogy éppen hányan vannak az oldalon, és az egyes híreket hányan olvassák. És 2009 volt, amikor a hírfüggőségemnek köszönhetően még valamikor éjszaka is a Los Angeles Times bújtam, már régen vége volt az úgynevezett műszakomnak, de nekem még rajta kellett maradnom a dolgon, és szerintem talán az elsők között voltam, talán Közép-Európában is, nem tudom, mert gyakorlatilag másodpercenként így frissítgettem, és stb. Egyszerűen megjelent a Los Angeles Times címlapján, hogy meghalt Michael Jackson. És abban a pillanatban kezdtem el feldolgozni az egészet, megírtam gyorsan az első hírt a Los Angeles Times alapján, és kilőttem a szlovákiai magyar éterbe, és nem tudom, hogy azóta volt-e ennél olvasottabb cikke a Boom.sk-nek. Ez 2009-ben volt, még a közösségi oldalak nagy áttörése előtt, akkor már volt ugye Facebook meg hasonló, de akkor még nem volt ilyen impaktja ennek az egésznek. Tudod a számokat is, hogy mekkora? Nem emlékszem már, de azt tudom, hogy óriási volt, és hónapokig az elsők között volt a legolvasottabb cikkek között. Érdekes, hogy a Michael film kapcsán nemrégiben voltunk a lányaimmal megnézni ezt a filmet, és most erről mesélsz, hogy ennek a hír megérkezése milyen volt. Gáborhoz kapcsolódok még egy picikét. Te hogy jutottál idáig 2009-ig? Tehát befejezted az egyetemet, téged is így beszippantott a történet, vagy ebben csak láttál egy ilyen jó lehetőséget? Én úgy emlékszem rá, hogy diákként mindig volt egyfajta svihágság, egy lazaság benned, de téged is így ez a felelősség, amit most itt Márk elmond, mert amúgy ez úgy gondolom, hogy egy terhes felelősség. Tehát, hogy amikor felelsz azokért, hogy pontos hírek, meggyőző adatok, és úgy tálalva, hogy ez ne legyen sértő, ez nálad hogy jött? Hát igazából az történt, ugye már itt a nyitrai éveket a Prestige nevű lap környékén valamelyest vázoltuk, és az egyetem után én tettem egy ilyen rövidebb kitérőt, ugye végül is Budapestre mentél tanulni? Így, Budapestre mentem tanulni, majd pedig tanítottam is egy gimnáziumban, mert ugye hát végül is magyar nyelvirodalom, illetve fizika szakos tanár vagyok. Megbeszéltük, hogy az államvizsgáton is ott voltam. Igen. És úgyhogy én egy évig tanítottam egy egészen jó nevű magyarországi budapesti gimnáziumban, és amit amúgy így én szeretek, tehát most is nagyon szeretek embereknek így beszélni, és meg emberekkel dolgozni. Ez tök jó volt, de én úgy éreztem, hogy azért a közoktatásnak azok a viszonylag szűk keretei, amik egy ilyen állami intézményben, kerettanterv, mit tudom én, ilyen, ezek a dolgok, ezt nem neked találták ki. Ezt nem igazán nekem találták ki, és kiderül a végén, hogy a komplett szakmai pályánk az ilyen összefonódásban van, hogy Márkkal ültem egy komáromi kocsmába, és mondta, hogy így a tanév vége felé, hogy hát végül is mi keresünk valakit a Boom.sk-hoz, mondom, hát én meg úgy lehet, hogy ott hagynám ezt a tanítást most legalábbis egy darabig, és akkor nyáron beszálltam a Boomba dolgozni. A Márk, te akkor főszerkesztő voltál már a Boomban, én azt hiszem. Te szereted ezeket a pozíciókat.
És hát úgy abba az intenzív hírbizniszbe, tehát újságírással igazából az előtte lévő 5-6-7 évben is foglalkoztam egyetemi szinten, még amikor tanítottam, még akkor is publikálgattam itt-ott valami magazinokban, tehát írtam én mindig, de aztán amikor ezek után tehát a tanári próbálkozásom után a BUM-ban ismét együtt dolgoztunk Márkkal, akkor volt az, hogy én is bekerültem ebbe a hírdarálóba, tehát hogy ebbe a iszonyatos... Ez most egy új szós elszólás volt. Bocsánat. nem akartam a brandet idehozni. Meghallottam, szóltam. És hát ott ugye hírügyeletben dolgoztunk, tehát az van, hogy az ember beszáll, nem tudom, 7-kor kezdtük, vagy 7-3, mindegy. Tehát reggel beszálltunk, és akkor az ember az van, hogy pörög 8-10-12 órán keresztül akármi, és ez kicsit, és ugye olvassa a híreket, értelmezi, szűri, kiválasztja, megírja, összefoglalja, ugye, hogyha van egy esemény, ami folyamatában történik, akkor ugye ezt összerakja, időnként frissíti a még dolgot. Még az AI előtt vagyunk, tehát... Messze az AI előtt, 15 évvel az AI előtt. Itt még kell a szürke agyállományt működtetni. És ezt kicsit ahhoz tudnám hasonlítani, mint amikor valaki sportol, hogy így van, én nem tudom melyik az, most mondjuk egy hosszú távfutás, az biztos van, eltart egy ilyen 6-8 órán keresztül, sose futottam hosszat, de lehet, hogy akkor nem, de hogy... Ez attól függ, ki milyen kondícióban van valóban, de most képzeljünk el egy ilyen olyan sportteljesítményt, ami mondjuk így 6-8, mondjuk egy szünet, vagy kisebb szünetekkel, de hogy ilyen 6-8 órán legyen keresztül tart. Staféta. Okay. És akkor tehát az ember ezt így elkezdi, tehát fölpumpálja magát, koffein, kávé, nem tudom, és akkor nyomja mind az állat, és a végén meg így paff, így kidől, és igazából már lehet, hogy a nevét se tudja megmondani, tehát hogy annyira belefárad, de abban a 6-8-12 mikor mennyi órában, ott 200%-os hajtás van, tényleg oda kell figyelni a pontosságra, azokra a faktorokra, amiket itt Márk mellettem említett, és én ebből a pontosságot emelném ki, mert mondtad, hogy az egyetem alatt én inkább ilyen lazább személyiségként jelentem meg. Én ahogy emlékszem, az nem azt jelenti, hogy a munkád nem volt jó. Viszont amit például nekem akár az egyetem alatt, ugye én fizikával, tehát fizikaszakon is végeztem, és ott valahogy így ez a pontosság az emberbe így belenevelődik. Tehát, hogy... Ülnie kell a számoknak. Ülnie kell a számoknak, meg hát, hogy most javítod a gyerekeknek a dolgozatait, akkor most érted, tehát neked ki kell tudnod számolni a példát pontosan, és pontosnak kell lenned. Tehát úgyhogy ez a fajta attitűd például nagyon jól jött aztán a hírszerkesztés, hírügyeletben is. Igazából több szerkesztőséget is közösen jártatok meg, mert gondolom, hogy az új szót is említhetjük, mind a ketten dolgoztatok ott. Neked volt Pátria rádiós történetet? Igen, Márknak is. Márknak is. Ez is egy kapcsolódási pont. Mi az, ami még közösen volt? Szerintem még mondhatjuk egy nagyon fontos... Igazából mi soha nem dolgoztunk hosszú távon együtt. Az igaz. Tehát amikor felvettem a BUM-hoz Gábort, akkor azt hiszem, hogy pár hónapig dolgoztunk együtt. Volt az majdnem egy év is, de... 14 kora tavasza volt talán, amikor először beszéltünk. Késő tavaszán vettünk téged fel. Na itt a pontosság. És én 14 augusztusában mentem el a BUM-tól. És az trafik irányába mentetek? Én először Magyarországra mentem dolgozni, egy megyei laphoz, meg a hírportáljához, de ugye akkor én nagyon kiábrándultam a szlovákiai magyar újságírásból, mert én konkrétan politikai okok és nyomás miatt mentem el a BUM-tól. Tehát eltávolítottak, mondhatni így? Mondjuk így, igen. Akkoriban tulajdonos cserélt a BUM.sk. Politikai befolyás alá került. Érezni lehetett a politikai befolyást, én ezzel főszerkesztőként harcoltam, és egész addig harcoltam ezzel ellen főszerkesztőként, amíg harcolhattál. Amíg harcolhattam, igen. És aztán ott kellett hagynom végül azt a műhelyt, ami igazából 6 év volt az életemben, és az egy óriási törést jelentett nekem akkor ez fájt. mentálisan borzasztóan. Tehát az engem akkor
szakmailag is és mentálisan is elég keményen tacsra tett az időszak. Úgyhogy fogtam magam, és elmentem Magyarországra dolgozni, és akkor megmakacsoltam magam, és azt mondtam, hogy jó, akkor álljunk bele ebbe a függetlenség dologba, és elkezdtük összerakni különböző kollégákkal, társakkal a Traffic.sk nevezetű újságírói műhelyt, egy ilyen kísérleti projektet, ami egy ilyen, mondjuk így, hogy műfaj kísérlet volt. Ez már nem nyomtatott, hanem digitális. Ez digitális volt, ez teljes mértékben digitális volt, egy fillér nélkül kezdtük, és összejöttünk többen. Egyebek mellett ugye ott volt, vagy mások mellett ott volt Zémer Gábor is, de ott volt Risa Vipali, aki az egészet összerakta, ő most ugye a Pátria Rádiónak az online-osa, meg mindenese. Ott volt Stanko Anna, most már Kelemen Anna, aki korábban szintén együtt dolgozott velünk a Bumnál. Ott volt Stubendek Attila például, tényleg nagyon, nagyon sokan voltak ott, és ott volt Kőváros Olymos Karin is, és aztán jött Bilázs Zsuzsi, tényleg nagyon sok emberrel dolgoztunk így együtt, akár rövid, akár hosszú távon, és tényleg az volt a lényege az egésznek, hogy egy ilyen a lelkes újságírói hubot hozzunk létre, amiben így valamiféle szakmai műhelyként tudunk fejlődni, és akkor mindenféle... Működött? Voltak olvasóink, nagyon örültek, hogy megjelentünk, később aztán elkezdtünk pályázni, hogy kaptunk rá pénzt is, és próbálgattunk mindenféle őrültséget. Tehát volt egy olyan, hogy egy parlamenti közvetítésnek az összefoglalóját, azt egy hőseposz formátumban írtam meg, rímekben. Azért az írói véna itt is visszajött egy von Haushaus. Igen. És ilyen őrültségeket, tehát tényleg ez egy óriási szabadság volt, hogy nagyon szabad nyelvezettel tudtunk dolgozni, és kipróbáltunk mindenféle érdekes dolgot. És nagyon sokaknak ez bejött, tehát akkor volt egy ilyen nagyon rövid időszak, amikor egy bizonyos nis közegben azért az ilyen kulcsstátuszba emelkedő dolog volt a Traffic. Hát nem tartott sokáig, mert aztán én 16-ban elmentem az Új Szóhoz, Gábor meg a rádióba, az Új Szóból. Az Új Szóból. Igen. Ja, és akkor itt külön utakon mentetek, ugyanott voltatok, kvázi, ha megnézzük az életrajzot, ugyanott dolgoztatok, csak nem egy időben. Akkor a Traffic összekötött minket, igen? és aztán váltottuk egymást. Igen, váltottuk egymást, aztán volt, aztán volt egy kis Traffic Jam, és akkor és akkor később aztán a rádióban ismét egy szerkesztőségben dolgoztunk. Úgyhogy ez amikor én beléptem a rádióban, nem sokkal később ment el a Gábor. Igen, nem sokkal később aztán én elmentem. De nem ez volt az ok, hogy jött a tehát a Márk, és akkor te mentél. Tehát akkor igazából a kettőtök viszonya különben ez teljesen véletlen volt, hogy ti egymás mellé kerültetek, tehát nem volt benne beszélgetői, szervezői szándék. Most abból indultunk ki, hogy most Paraméter, Napunk, tehát két különböző úgymond ismert portálnak a fiatal? Középfiatal. Nem tudom, ti hogy ítélitek meg? Fiatal újságírók vagytok meg? Hát szerintem egy középmezőny vagyunk fiatalos? Már, de én igyekszem fiatalos lenni. Hát azért 20 év benne van ebben a dologban. Hát az már gombócból se kevés. És ez minden újságíróra máshogy hat szerintem. Tehát nincs olyan, hogy újságírói archetipus. Talán ez egyetlen dolog, ami összeköt minket, az tehát így személyiségtípusban Gáborral, az a kíváncsiságunk. Meg a szenvedélyességetek is szerintem. Még az is lehet. Én egy kívülről úgy látom. De igazából Gábor ő egy nagyon extrovertált típus, nagyon szociális típus, szeret emberekkel megismerkedni, belemenős, tényleg így nagyon agilis ember, én meg... Márk milyen? Mondd el, légy szíves. Hogy milyen a Márk? Márk szerintem megfontoltabb, és jobban szeret ilyen elmélyültebb dolgok, elmélyültebb projekteken dolgozni, akár az anyagait is, hogyha csinálja, azok is... Filozofikusabb? Szerintem akár lehetne. Te tanultál filozófiát? Hát egy darabig. De szerintem akár így is lehetne fogalmazni. Márk inkább így a projektekbe így mélyen szeret belemenni akár az anyagok, hogyha most a Napunknál megjelenő anyagaidat nézzük, azok is azért mindig ilyen
ilyen nagyon sok munka van benne, egyrészt ugye terjedelemben is ugye hosszúak, gyakorlatilag ezek ilyen long read történetek, tehát hogy így egy anyagba nagyon sok munkát. Tőlem sem áll távol ez, de hozzám közel áll az is, amikor kvázi talán egy picit felszínesen, de ilyen villámcsapásként reagál az ember, tehát hogy valami történik, akkor ott kell lenni, és van úgy, hogy igazából még a főnökömnek se győzök szólni arról, hogy már úton vagyok valahol. Te már megírtad. Vagy hogy már megírok. Terjedt Gáborról ezt a történetet muszáj elmesélnem. Ajaj. Tehát ez egy olyan történet volt, amikor Címer Gábor még az Újszónál volt, ha jól emlékszem, és 2022. február 24-én kitört az orosz-ukrán háború. Mátyás napján, igen. És az Újszóban nem tudták elképzelni, hogy a Címer Gábor vajon hol van, és aztán kiderült, hogy a Címer Gábor már átlépte a szlovák-ukrán határt, és a Csapi vasútállomás környékén mozogsz már? Igen, ott is járta. Ez egy kicsit, tehát nem tudom, mennyire menjünk bele ilyen sztorizgatásokba. Ez a rész még belefér, hogy kerültél te oda, és hogy tudtál gyorsan átlépni egy olyan határt? Hát szerintem egyébként eddigi újságírói karrieremnek ez volt az egyik ilyen legintenzívebb szakasza, azért ezt azért nem mindig történik az, hogy kitör egy háború, és az ember Világos. újságíróként. Reggel 8-kor fölkeltem arra az üzenetre, hogy ébredj, az oroszok bombázzák Kijevet. És akkor így, jó, magamra rángattam a ruháimat, fogtam ezt a hátizsákomat, így egy csomó protein szeletet így belesöpörtem, így tiszta alsógatját, minden, és így berohantam az Újszóba, ahol még, mivel korán volt, nem találtam igazából senkit, mert ugye egy nyomtatott napilap az úgy 10 óra környékén indul be ott igazából a munka. Úgyhogy korán érkeztem, de arra a napra tervezetten volt egy szolgálati utam Brüsszelbe. Akkor ugyanis a szlovák kormány megtette volt olyan benevolens, ez a Heger kormány volt, hogy a kormánygépen fönnmaradó üres üléseket fölajánlották a szerkesztőségeknek, és akkor kvázi lehetett ezzel élni, hogy lehetett tudósítót küldeni, ők kivittek vissza. Azt nem mondod, hogy eltérítetted a gépet. Úgyhogy de gondoltam, légtérzár, minden, mondom, hát itt brüsszeli út nem lesz, úgyhogy elkezdtem csinálni a dolgomat, hívnak a szlovák kormányhivatalból, mármint hogy a miniszterelnöki hivatalból, hogy mégis lesz szolgálati út Brüsszelbe, de megváltozott a téma. Mondtam, nem mondod. Úgyhogy mondták ezt 10 óra 15 perckor, de azt meg 11 óra 00-kor felszállás, úgyhogy fogtam egy taxit, és mondtam a taxisnak, hogy Reptér. Tesó, egy életed, egy halálod, reptér, VIP terminál, ott már vártak a kormányőrök, be a táska a röntgenbe, fölszaladtam a gépre, alig, hogy leültem, kifutópálya, gurulunk, Brüsszel, földet érünk, és akkor ugye az Európai Tanácsban, akkor egyezkedtek meg az uniós államok vezetői, stb. Kijött a Heger, mármint Edward Heger miniszterelnök úr, és ott ugye a friss Európa Tanácsban született döntésekről lehetett on the record is, és off the record is kérdezni a szlovák miniszterelnököt. Szerintem ez Ezt még délelőtt 9 órakor nem gondoltad? Ezt így nem gondoltam. És akkor jó, ott nagyon sok mindenről beszéltünk, oké, akkor vissza a reptérbe, vagy vissza a reptérre, vissza a repülőgépbe, Pozsony, leszállás, és igazából én 6 óra 00-kor már az ágyikomban is feküdtem Pozsonyban, 3 darab kerek órán keresztül, amikor megcsörrent a telefon, hogy hát igazából a kormánygép indul az ukrán határra, ahol a miniszterelnök ugye hát ilyen szimbolikus lépésként a de határ... hogyan ez a gép nem szállhatott fel nélküle? Tehát azért küldtek neked mindig egy jelzést, hogy tudom, te voltál az, aki a kabala figura, akivel ez indulhatott? De valójában szerintem az összes szerkesztőséget körbehívták, és akkor szóltak neked. És akkor mondták, hogy még van fönnmaradó hely, és igazából 45 percen van kiérni a repülőgépre és fölszállni rá, mert utána fölszállás, hogyha az ukrán határra akarok menni. Ugyanazt mondtad a taxisnak? Mondtam a taxisnak, egy életed, egy halálod, VIP terminál, pozsonyi reptér, föl,
igazából még ott gyorsan ettem valamit a Tátra fölött, vagy nem tudom, a szlovák érchegység fölött, amikor így Pozsonyból Kassáig elrepült a repülőgép, leszállás, konvoj, sziréna, 130-al végigverettünk az ukrán határig. Ott volt egy sajtótájékoztató, és hát tényleg ott ugye szembesültünk azzal a helyzettel, hogy gyakorlatilag az első, vagy hát az első néhány száz, vagy 1000 ember, aki a háború miatt menekül, tényleg azzal, amit hirtelen össze tudott szedni magának. Tehát az annyiuk volt, ami náluk volt, és akkor így mondtam a miniszterelnök sajtósának, hogy vége volt ugye a sajtótájékoztatónak, megyünk vissza a kassai reptérre, és mondtam a miniszterelnök sajtósának, hogy baj lenne hogyha én itt maradnék. És mondta, hogy hát idefelé se volt jegyed. Nem fogunk pisztolyt fogni a fejedhez, hogy felszállj arra a repülőgépre. Itt akarsz maradni? Itt maradsz. Úgyhogy, és te ott maradtál. És ott maradtam, bevártam, nem azonnal léptem át egyébként az ukrán, vagy hát a szlovák-ukrán határt, meg kellett várnom, míg Pozsonyból vonattal elérkezik utolér gyakorlatilag a fotós, akit Pozsonyból indítottak, mert ugye repülőgéppel tettem meg a Pozsony-Kassa távolságot. Tehát utolért a fotós, és akkor azt hiszem másnap reggel már mentünk Ukrajnába, ahol ugye tehát Szlovákiába befelé őrült hosszú sor, kifelé semmi, és ott nézett ki így ebből a határőr bódéból a határőr hölgy, hogy are you sure? Tehát, hogy biztos vagy benne, hogy akarsz oda menni? És akkor mondtuk, hogy hát sure. Értem. Ezt jól elmesélted, ezt a történetet. Igen, jól elmesélted. Egyébként az bekerült a szlovákiai magyar újságírói legendáriumba. Az új szó akkori belpolitikai rovatvezetője ezt nekem úgy mesélte, hogy képzeld el, a címer egy csínyankiba, egy zakóba elment Ukrajnába. Hát őszinte szóval nem sok időm volt összepakolni. Most is megvan. Igen, tehát nem sok időm volt összepakolni, tehát hogy amit így hirtelen eszembe jutott, hogy körülbelül így. Igen. Legendás történetek. Amúgy azt akartam kérdezni, hogy azért több szerkesztőséget megjártatok, tehát vannak olyan kollégák, akik nagy hatással voltak rátok? Tehát ha egy nevet kéne mondanod neked, vagy kettőt, ha egyet-kettőt neked, akkor kit neveznél ilyen értelemben mentornak? Mert én egy csomó kérdést összeírtam, de annyi jó dolgokat mondtok, hogy nem is jutok odáig, hogy föltegyem a kérdést. Közben tudok csak szurogatni. Ezt mindezt azért mondtam, hogy gondolkodhassatok. Ez nem könnyű kérdés egyébként. Passzolhatsz Gábornak. Több olyan ember van, akinek borzasztóan felnézek a munkásságára, és akiről úgy gondolom, hogy sokkal szegényebb lenne nélkül a szlovákiai magyar újságírás. Teljességigénye nélkül. Szalai Zolinak a nagyon szelíd vezetői képességeit, azt, hogy ő tulajdonképpen minden nyomás nélkül tud úgy irányítani szerkesztőségeket, miközben egészen fantasztikus munkát végez újságíróként is, azt mindig borzasztóan tiszteltem. Kővári Solymos Karinnak a munkássága az számomra nagyon-nagyon fontos, mert igazából szintén egy kicsit mi rángattuk bele ebbe a történetbe, és most már ő az egyetlen olyan újságíró, szlovákiai magyar újságíró, akinek 2 újságírói díja is van. Az a legnagyobb szlovákiai újságírói elismerés, ami csak létezik. Senkinek nincs 2 tudomásom szerint, és ő oknyomozó kategóriában kapta mind a 2-t, ráadásul plusz 1 jelölése is van. úgyhogy az, amit ő, azt a pályát, amit ő bejárt, az mindenképpen egy nagyszerű pálya. Mert tervezünk beszélgetni, mert akarunk egy hölgyválaszt, és ugye, hogy most urakkal beszélünk, egy külön kört, amiben női újságírókat. Jó ötlet. Akire nagyon felnézek, az Gazdag Jóska. Most elolvastam a foci VB beharangozó írását a 24.hu-n, és azt mondtam, hogy így ember nem ír Szlovákiában más. Ugyanezt gondoltam én is. Ezt 3 mondatban megmondom, hogy gazdag. És fantasztikus és zseniális. És egyszerűen olyan sokat tesz hozzá, és annyira definiálja azt a dolgot, hogy szlovákiai magyar kultúra, meg szlovákiai magyar gondolkodás, meg az írástudás és az írástudó felelőssége, és az a
félelmetes könnyedség, ahogy csinálja. Tehát ez tényleg egy olyan dolog, amire én mindig abszolút fel tudok nézni. De felnézek én tényleg a nagy öregekre is, tehát édesapámnak nyilván ő ilyen példakép volt számomra mindig, bár hát most már 23 éve nincs köztünk, tehát ez már negyed század, ő sose láthatta, hogy én újságíró lettem. Én azt gondolom, hogy látja valahonnét. Akire szintén felnézek, és ez egy nagyon érdekes dolog, és visszaadja azokat a régi 90-es évekbeli hangulatokat, amiket én gyerekként tapasztaltam meg, az mindig, amikor Lovász Attilával beszélgetek. Mert Lovász Attila, ugye vele nem lehet beszélgetni, őt hallgatni lehet. Nem véletlenül a rádiónak a főnöke. De jó hallgatni őt, azért mondjuk el, innen üdvözöljük. Elképesztő sok története és sztoria van, és úgy tudja előadni, ahogy az nekem mindig levelembe talál. Tehát, hogy mindig úgy eltalálja azt a hangulatot, ahogy ő meséli ezt az egészet. Nem akarok kihagyni senkit, mert még tényleg nagyon sok olyan kolléga van, akire felnézek. Mindenkinek, vagy nagyon sok embernek van nagyon egyedi stílusa és látásmódja. A kolléganőmet, Ibos Emesét említhetem, aki egészen elképesztő munkát végez az oktatási újságírásban, ami szintén egy olyan nis téma, ami nem mindenkit érdekel. Nyitrai diák ő is. De ő úgy tudja ezt az egészet összerakni, hogy abból az egész szakma dolgozik és merít. Tehát, hogy ez az a példamutató hozzáállás, ahogy ő ezt az egészet csinálja, és az átlátás, az szintén egy nagyszerű dolog, ráadásul ő hihetetlenül teherbíró, tehát én nem tudom, hogy ő onnan veszi az energiáját, de tényleg egy ilyen megy, mint a bulldozer, vagy nem tudom, hogy fogalmazzak, nagyon, nagyon tisztelem. És még van nagyon sok olyan kolléga, akire nagyon felnézek. Barak Dávidnak a könyvei. Az, hogy ő beleérett és belenőtt abba, hogy ő dolgozik, és feldolgoz olyan dolgokat, olyan bűneseteket, meg egy egész kontextust köré, hogy érezni lehet belőle azt, hogy ő egészen mélyen és részletekbe veszik el, és logikusan építi fel, nem csapong, nem megy szanaszét egy olyan esetben, ahol szinte kötelező szanaszét menni, és ő összefogja, és nagyon sűrítve, nagyon pontosan, nagyon tényszerűen, és mégis nagyon olvasmányosan át tudja adni. Talán vagyunk jobbnál jobb újságírókkal, azt kell mondanom. Ennek örülhetünk igazából. Ehhez képest a szlovákiai magyar sajtó viszont nincs valami jó helyzetben, de lehet, hogy erről majd később beszélgetünk. Az egy hosszabb beszélgetés. Gábor, neked is van? Én nem Márkot akarom fényezni, de én Márktól is nagyon sokat tanultam. Tehát, és nagyon sok kollégámtól ugyanúgy. Tehát, hogy én valójában azokat a kollégáimat éreztem magamhoz mindig így a legközelebbnek, akiktől így tök jó volt dolgokat megtanulni, és két olyan volt kollégámat is meg kell említsek, aki más nincs köztünk, ugye Vasik Jancsi, akivel a rádióban dolgoztam együtt, és Polák Laci, akivel szintén a rádióban dolgoztam együtt. Tőlük is hát különböző dolgokat tanultam meg. Vasik Jancsitól például azt, hogy így telepen hogyan kell nagyon riporterkedni. Tehát, hogy hogyan lehet ilyen kicsit ilyen lerázhatatlan, akár még talán valaki még szemtelennek is mondaná, de mégis ilyen jóízűen egyszerűen riporterkedni. És ugyanígy mondjuk az Új Szóban kollégáktól nagyon sok mindent tanultam meg arról, hogyan működik egy nyomtatott lap, vagy hogy hogyan lehet működni egy nagyobb szerkesztőségben, és tényleg a teljesség igénye nélkül, tehát sorolhatnám. Igazából már most egy olyan széles spektrumba vettétek mindezt, ami, ha valaki ezt a beszélgetést meghallgatja, akkor rengeteg mindent hallhat ki belőle a szakma, a hivatás helyzetéről. Itt mondtál egy mondatot, Márk, az újságírói felelősségről. Tehát, hogy ez úgy az elejétől ott van, érik, változik,
megerősödik, elveszik, ez hogy van, hogy érzitek ez? És akkor most először Gábort kérdezem. Hát én azt gondolom, hogy legalábbis a saját tapasztalatom az, hogy ez az újságírói felelősség az így a 0. pillanatban ott van. Tehát, hogy onnantól kezdve, hogy az ember valamit publikál, tehát az emberek elé teszi, tehát elérhetővé válik az a, most úgy hívjuk, hogy tartalom, régebben igen. úgy hívtuk, hogy cikk, vagy a videóriport, az eleve magával vonzza azt, hogy arra az emberek reagálhatnak. Tehát hogy, és innentől kezdve, aki azt létrehozza, az újságíró vagy a riporter, annak van egy ilyen nagyon komoly felelőssége, mert tehát hogyha valamit rosszul csinál, akkor az olvasók, mint ahogy ezt már említette a Boomnak az esetében, a keresztvizet leszedik az emberről, és ennek én szerintem ugye a 0. pillanatban tudatában voltam, aztán amikor valamit tényleg nem sikerült, vagy valami hibát vétettem, és tényleg leszették rólam a keresztvizet. Jogosan mondjuk? A jogosan például. Akkor csak ennek a tudatosítása, ez így még erősebbé Hogy ez vált. nem játék. Hogy ez nem játék. És én egyébként azt látom a kollégákban is, így a fiatal kollégákban, nagyon sokat dolgoztunk együtt fiatal kollégákkal, tehát amikor mi is még jóval fiatalabbak voltunk, és azóta is dolgozunk együtt fiatal kollégákkal, hogy az tud aztán ebben a szakmában egy picit úgy megragadni, vagy az tud ebben a szakmában aztán érvényesülni, akin már úgy az elején látszik, hogy érzi ennek a súlyát. Aki ezt így nem áll erre rá, az előbb-utóbb el is, vagy más irányba fog orientálódni. Amúgy ez egy, hát így fogalmazok, hogy veszélyes hivatás, tehát hogy támadnak benneteket? Ki vagytok téve támadásoknak? Tehát ugye ezt most Szlovákiában kérdezem, ugye Felvidéken kérdezem, ahol tudjuk, hogy mi történt oknyomozó újságíró, akár a kuciakgyilkosságra gondolok, akár más történetekre, és ez Közép-Kelet-Európában ott van, de hogy ti a személyes pályátokon, tehát hogy ezt mennyire érzitek, vannak ebben időszakok, vannak könnyebb idők, nehezebb idők, ezt hogyan tudja egy újságíró kezelni? Volt-e olyan, amikor azt gondoltátok, hogy na most ennyi, ezt mondtad már, hogy neked már volt ilyen, elmentél, de visszajöttél? Mondom, hogyha, tehát az az igazság, hogy a mai Facebook kommentelős világban a verbális ilyen... Erőszak? Hát nem is erőszak, verbális támadások, én inkább így fogalmaznék, hogy az azért előfordul. Nagyban függ ez attól is, hogy az ember milyen témákkal foglalkozik, hogyha nem tudom, tehát hogy vannak azért nagyon érzékeny, akár társadalmi szempontból, politikai szempontból, vagy regionális szempontból érzékeny témák, ami mondjuk akár megosztó is lehet, akkor így érkeznek ilyen támadások. Például szerintem a legközvetlenebb az, amikor ugye mindenki ismer, nem kimondhatjuk a Messenger alkalmazás, tehát hogy egy üzenetküldő alkalmazás, ahol az embernek a nem ismerősei, azok ilyen kicsit ilyen oldaldobozban, vagy egy ilyen engedélykérések formájában jelennek meg, és amikor nagyon megosztó témák kapcsán kapok támadásokat, néha oda is befutnak ilyen, hogy valaki úgy dönt, hogy így rám ír, hogy... Megosztja veled a véleményét. Hát, nem csak a véleményét, hanem hogy mi történjen velem, meg ilyesmi. Ja, kíván is valamit Kíván is hozzá valamit. Tehát ilyesmi valóban előfordul. Szerencsére engem fizikai atrocitás, hát hogyha mondjuk nem számítjuk azt, hogy tüntetésen mi befutottam bele, rengeteg, tehát múltkor számoltam. De voltál testőrséggel is valami eseményen? Voltam olyan rendezvényen, kaptál testőrt? Ami fogalmazunk így inkább a szélső jobb oldalhoz kötődött, és újságírói minőségemben mentem oda tudósítani a szervezők tudtával, és a szervezők tudták, hogy a résztvevők is tudják, hogy én ki vagyok, úgyhogy inkább úgy döntöttek, hogy egy ilyen a testi épségem megőrzésével megbíznak. Tehát választhattál testőr vagy páncéling. Tehát ezek... Igen. És azt láttam, tüntetéseken pedig, mit tudom én, volt olyan, hogy hát amikor az embert, mit tudom én, egy kicsit gumibottal odébb lökik, vagy könygázt kap az arcába. Párizsban a lábam előtt pördült ki egy könygázgránát. És akkor
néztem, hogy mindenki elszalad, én nem szaladtam el, és aztán rájöttem, hogy miért szaladnak el. Értem, de szálltál már úgyis vonatról nem régiben sajnos, amikor is egy balesetet Így van. éltél meg ott olyan dologba. De igazából engem az is érdekel, hogy tehát ezek események, amik azért történnek, mert oda mentek, tehát mert ez érdekel benneteket, mert hírfalók vagytok ilyen értelemben, meg amit mondtunk, hogy hírfüggők, de ezt azért mentálisan is, meg így érzetben is feldolgozni, tehát hogy támadnak. És hogy ebből például egy idő után lehet, hogy az embernek elege van. Márk? Hát támadnak. Vannak különböző megküzdési stratégiák erre. Most olvastam bele egy komment szekcióba éppen egy cikkem alatt, mert én ugye kommentátorként is dolgozom több platformon is. Ugye van egy podcastünk, ahol a határon túli magyar politikát kommentálunk. Ez a Hatuma? Ez a Hatuma podcast, igen, így van, és hát ugye newsfiltereket szoktam írni a napunkon, és hát szeretek néha beleolvasni ilyen katasztrófaturizmusként a kommentekbe, itt-ott. Körülnézel mi újság Mordorban? Igen, én azzal szoktam magam szórakoztatni, hogy különböző hangokon olvasom fel az engem ócsárló kommenteket. De akkor így viccet csinálsz belőle. Persze. De tehát volt olyan már az életemben, amikor úgy éreztem, hogy ez nem feltétlenül vicc. Előfordult olyan, hogy 2021-ben volt talán, amikor a magyarországi támogatási pénzek feldolgozását, tehát a támogatási rendszernek a feldolgozását csináltuk egy nemzetközi újságíró csapattal, és erről megjelentek különböző cikkek az adott országok nyelvein, szerbül, horvátul, szlovénül, ugye nálunk szlovákul, és ott elszabadult a pokol a komment szekcióban, azt hiszem, hogy ez a SME, igen, SME hozta le azt a cikket, és jött egy csomó ember, aki elkezdett minket hazaárulónak kikiáltani, és nyomták a keményebbnél keményebb szövegeket, és volt egy kommentelő, aki azt írta, hogy engem a családommal együtt kéne kivégezni, kivégző osztag elé állítani, stb. De ez megkimeríti annak a fogalmát, hogy gyakorlatilag, ha tudod, hogy ki az illető, akkor ez már igen, ez büntetőjogi kategória. Én rákattintottam a profiljára, és láttam, hogy közéletileg aktív emberről van szó, viszont hogy nyilvános a telefonszáma. Oh. Tehát nem egy troll volt, hanem egy valós. Igen. Egy valós névvel, arccal vállalt komment volt ez. És mondom, jó, hát akkor felhívom én ezt az embert, és megkérdezem tőle, hogy miért akarja, hogy a kislányaimmal együtt engem kivégző osztag elé állítsanak. És felhívtad, és föltetted a kérdést? És fölhívtam, és föltettem neki a kérdést, hogy ő miért szeretné ezt, hogy mivel bántottam őt meg mi a probléma abban, hogy mi erről írunk. És reakció? Egy bő fél órás beszélgetés lett belőle, ahol az első elzárkózás, meg felháborodás után, hogy én miért zavarom meg, mekkora hazárló vagyok, meg stb. A végére teljesen megszelídült ez a beszélgetés, és a végén már elkezdte sorolni nekem azokat a tippeket, amiket megírhatnék az ő környezetéből, vagy amiket ő tud, hogy az ő szakmájához kapcsolódik, hogy itt is mutyi, ott is mutyi, azt is érdemes megírni. És hát végül is egy nagyon érdekes beszélgetés volt, aztán később is beszélgettünk még párszor. Néha még most is vannak keményebb kommentjei, de már ilyeneket nem szokott írni. És átvittem az egészet egy olyan mederbe, vagy egy olyan dimenzióba, ahol lehet ezekről a dolgokról talán értelmesen is beszélni. A Orbán Viktor annak idején azt mondta a médiáról, hogy az egy kegyetlen dolog, mert elveszi az ember arcát. A közösségi média ezerszer rosszabb ennél. Hát valóban, tehát hogy a közösségi médiánál, ugye most nem akarok ilyen szakmai fogalmakba belemenni, de a klasszikus médiának van egy ilyen kapuőr szerepe, tehát hogy mégis vannak ott olyan emberek, akiknek az a szakmája, az a dolga, hogy az információkat, amik ugye a nyilvánosság elé kerülnek, azokat egyrészt, hát mondjuk úgy, hogy szűrik
szakmai és fontossági szempontok szerint és egyéb szempontok szerint súlyoznak például, tehát hogy valamiféle akár kerekebb képet próbálnak adni. Na most ez a szakmai, tehát embereket azért fizetnek, azt tanulják, meg abban van tapasztalatuk, hogy hogyan kell ezt az információt az emberek elé tárni. Na most ez a közösségi médiában, ez nincs meg. Nincs. És akkor az van, hogy az emberek, amit kitalálnak, összeraknak a saját Facebook per Instagram és akármilyen más közösségi média profiljukon, azt így ráengedik a nyilvánosságra, és ugye ezek lehetnek nagyon népszerű tartalmak, tehát az influencer fogalom, amit most így nagyon dobálózunk vele, de igazából szerintem senki nem érti pontosan, hogy mit bármi lehet az. Hogy bármi lehet az, igen. Tehát, hogy az erről szól, tehát, hogy ott nincsen egyfajta kontroll. És ilyenkor ti újságírók mit éreztek? Tehát, hogy ezt nem így kéne, nem ezt kéne, valahogy nem ezen a módon kéne, vagy mi a megoldás? Nem azt várom, hogy megoldjuk. Hát nehéz meg, szerintem, hogyha ezt meg tudnánk oldani, akkor egy olyan problémát oldanánk meg, amivel a mediális világ így az utóbbi 15 évben... Mit tudtok, eszköztelenek vagytok ilyen helyzetekben? Tehát Márk most fölvázolt különben egy megoldást, hogy adjunk támpontokat, kérdezzük meg, vállaljuk be. Szerintem egyébként az intézményeknek a működése az nagyon-nagyon fontos ebben a kérdésben, és ez alatt azt értem, hogy... Oktatásra gondolsz? Oktatásra is gondolok, a média közeg intézményhálózatára, mint olyanra is gondolok, illetve az abban lévő egyes intézményekre, amik ugye kiadók. Például a mi esetünkben ugye a Paraméter esetében, hogy konkrétan volt olyan, hogy egy fickó azt mondta, hogy körbeöntözi benzinnel a Paraméter szerkesztőségét, és mindenkit fölgyújt meg, nem tudom, egyenként a szerkesztőket is. És ezt szerintem szóval a kiadó, ezt most ugye itt is van a kiadó vezetője, de hogy szerintem ezt jól kezelte, tehát hogy megtette azokat a szükséges lépéseket, egy ilyen fenyegetés esetében hát nincs más értelmes lépés, mint a hatóságokhoz fordulni, tehát megfelelően a kiadó kiértékelte ezt a fajta üzenetet, megtette utána a megfelelő lépéseket. És prezentált, hogy milyen lépéseket tesz meg. Ezt fogom csinálni, nem úgy működik ez a dolog, hogy bárki bármit mondhat. Különben visszafelé is fölvetődik ez a kérdés, hogy az úgynevezett revolver média, hogyha valakit kiszerkeszt úgy, hogy nincsenek valós tények. Mit tehát akkor igazából a kiszerkesztett ember? Tehát ha ráadásul nem is közszereplő, hanem csak egy egyszerű halandó. Igen, ez egyébként szerintem egy egyre jobban jelenlévő probléma, mert ez a revolver média, lehet, hogy erről kicsit érdemes beszélni, hogy mit is jelent ez. Tehát, hogyha mondjuk valakiről mondjuk úgy, hogy lejárató, vagy inkább negatív fényben prezentáló, vagy föltüntető tartalmak jelennek meg akár online, akár nyomtatott, vagy bármilyen formában, és ennek politikai célja van. Tehát, hogy szerintem ezt értjük a revolver média alatt, és hogy ez ellen gyakorlatilag a újságírói szakma tud önmagában valamiféle ellensúlyt képezni, hogy azokat a szerkesztőket, újságírónak nem nevezném őket, tartalomgyártókat, akik ilyesmit csinálnak, azokat úgy nem vesszük be abba a bizonyos, nem is tudom, szlovák úgy mondják, hogy novinárská obec, tehát hogy az újságírói közegbe, tehát hogy és hát ők amúgy nem is nagyon akarnak bekerülni, mert gyakran névtelenül csinálják ezt. Meg nem is nagyon érdekli őket. És nem is nagyon érdekli kattintásra mennek, ugye? És hogy szerintem a mi oldalunkon, tehát úgymond a komoly, tehát tényleg tehát normálisan működő médiumok esetében pedig az egy nagyon fontos, szerintem kommunikálandó dolog, hogy mi a munkákat így csináljuk, meg nyomon lehet követni, hogy hogyan csináljuk, megvannak a standardjaink, a normáink, ennek ez az eredménye, és hogyha máshol látsz valamit, ami másmilyen, az tőlünk eszenciálisan különbözik. És szerintem ez egy fontos dolog, amit a mi médiumainknak is folyamatosan kommunikálnia kell. Most ugye Magyarországon megy egy vita arról, hogy alakul át ott a média közeg a kormányváltás után, hogy
Gyakorlatilag egy fogalommagyarázati közéleti vita zajlik, hogy mi a propaganda, mi nem propaganda, mi az újságíró. Tisztázni kell a fogalmakat, ugye? Így van, mi nem újságíró. És van egy nagyon fontos dolog, ami tényleg talán az alfája és omegája ennek az egésznek, hogy mi minden egyes szóért, amit leírunk, felelősséget viselünk. Minket kötnek a szakmai standardok, ugye a standardek, köt az újságírói etika, köt egy rakás minden, és minket konkrétan jogszabályok is kötnek bizonyos dolgokhoz. Mi persze ezt fel is vállaljátok. Mi annak tudatában írunk le mindent, hogy bármi is, bárhogy is alakul a dolog, mi perelhetőek vagyunk ezekért a dolgokért. Vagy mi, vagy a kiadónk, és ez egyszerűen zajlik, tehát történnek mindenféle. Ez is az újságírók felelőssége, amit mondtál, ugye? Így van. Azok, akik Revolver médiánál dolgoznak, azok tudják, hogy élveznek valamilyen mérettséget, és nem kell felelősséget viselniük azért, amit leírnak. És most Magyarországon az van, hogy azok az emberek, akik eddig egy szavukért nem viselték a felelősséget, most igyekeznek önmagukat úgy beállítani, mint olyan emberek, mint olyan újságírók, akik alól most éppen kilőtték a hajójukat. Tehát áldozati szerepbe teszik magukat. Így van. Amikor Huth Gergely azt mondja, hogy várja a magyar újságírókat, a független objektíveket, meg hasonlókat, hogy majd most akkor kiállnak a pesti srácok mellett. Ami ugye most onnan nagyon mindenkit elbocsátottak, ezt tegyük oda, a pesti srácok egy ilyen nagyon komoly, hát mondjuk egy propaganda eszköz volt az elmúlt időszakban. Hát ez egy erős aránytévesztés részéről. Lehet, hogy Huth Gergely annak idején például egy magát és a saját szakmáját komolyan vevő újságíró volt, aki betartotta ezeket a sztenderdeket és felelősséget viselt a saját szavaiért, de az elmúlt időszakban a munkájából már látszik, hogy nem volt az, azért nem kérheti, nincs erkölcsi felhatalmazása arra, hogy kérjen ilyen kiállást a kollégáktól, akiket nagyon sokat bántott az elmúlt időszakban, mert a Revolver Média munkatársai azok általában, vagy nagyon gyakran a valódi újságírók kárára és rovására követik el azt, amit elkövetnek. Lejáratják ezt az egész szakmát. Tehát úgy néz ki, mintha újságírást csinálnának, de valójában az nem az. Igazából ez egy bántalmazó média. Igen, tehát olyan, mintha mondjuk valaki tortát sütne papír, vagy nem tudom, tehát hogy ilyen kartonpapír, torta utánzatokat árulna. Mi rendes cukrászok vagyunk, tehát mi valódi tortát sütünk, és akkor valaki meg így nem tudom, papírból csinál, pont úgy néz ki, meg nem tudom, de hát nem tudod megenni. Nem az az íze. Oké. Olyan témákat is érintettünk, amiket nem terveztem, viszont az időnk lassan lejár. Én nagyon köszönöm az őszinteségeteket, és a végére igazából csak olyan kérdéseket állítottam össze, amire egyszavas válaszokat próbálok majd tőletek. Tudom, hogy ez nem könnyű, hallgatva benneteket, és amilyenkülönben hálás vagyok, mert nagyon jó benneteket hallgatni. Szerintem akár egy beszélgető folyamat is lehet majd ezzel indítani, bizonyos témákat körbejárandó. Tehát ez nem titkolt szándéka, különben a sztoriban vagyok programszervezésének, hogy egy témát külön körbejárjunk. Mi most, ti voltatok a téma, ti voltatok, mint a hírek szerelmesei. Ha egy nevet kéne mondanod, Gábor, ki volt a legnehezebb interjú alanyod? Iván Korcsok. Jó. Melyik cikkedre vagy a legbüszkébb, Márk? Olyan sokat írtam, hogy nem szoktam büszke lenni. Nem szoktam büszke lenni. Ez is egy válasz, én ezt is elfogadom. Milyen témáról írnál szívesen, ha nem lenne határidő, Gábor? Természettudomány. Természettudomány. Mit tanácsolnál egy mai pályakezdő újságírónak, Márk? Hogy ha tényleg újságíró akar lenni, akkor őrizze meg saját magát, és ne akarjon elveszni benne. Köszönöm. Lesz-e 10 év múlva még klasszikus újságírás, Gábor? Hogy látod? Biztosan lesz. Köszönöm. Miért érdemes ma is szeretni a híreket, Márk? Mert ezen keresztül értjük meg a világot. És szerintem az emberben kell, hogy legyen
egy olyan alapvető ösztön, hogy meg akarja érteni, amit körülötte zajlik. Hát uraim, köszönöm a beszélgetést. Igazából szeretnénk még teret adni az itt ülőknek is, hát ha van kérdés, és úgy látom, hogy van is kérdés. Köszönöm. Nekem az lenne a kérdésem mindkettőtökhöz, hogy a karrieretek során találkoztatok egy olyan helyzettel, amikor valaki meg akart benneteket vesztegetni. Le akart benneteket fizetni. Most legyen az akár politika, akár vállalkozói szféra, teljesen mindegy. És hogy igen, akkor jó, feltételezem, hogy az lesz a válaszotok, hogy elutasítottátok őket, de mégis milyen érzések keringtek bennetek, amikor valaki megkörnyékezett benneteket ilyen témában? Én erre nagyon egyszerűen tudok válaszolni, nem, soha nem fordult elő, tehát hogy senki nem jött oda, hogy nem tudom, valami tehát az életben nem, de ha volna ilyen helyzet, akkor mit csinál? Hát szóval nem... Szokták mondani ezt, hogy van az a pénz, de most ebben tényleg komolyan gondoljunk bele. Nincs az a pénz. Nincs az a pénz, mert tehát, hogy én azt gondolom, túl sok, és egyébként mindennel így vagyok az újságírói szakmában, tehát, hogy amikor mondjuk meg kéne, nem lefizetésről van szó, de bármi másról is. Tehát, hogy tehát nem azért csinálom ezt a melót, mit tudom én, azért tegyük hozzá, hogy mondjam, ebből az ember nem lesz milliómos. Tehát nem azért csinálom ezt a melót, hogy éveken át, raktam bele éveket, hogy az valamilyen olyanon elmenjen, hogy én valakitől elfogadok valamit, vagy belemegyek egy nem korrekt helyzetbe. Hát én marhára nem fogok ilyenbe belemenni. Tehát egyszerűen nem éri meg. Tehát, hogy elképzelhetetlen. Márk? Én nagyon szegény gyerek voltam mindig is. Egy szegény családban nőttem fel. Hát az újságírói szakma ugye nem fizet valami jól, úgyhogy mindig is úgy volt, hogy számolgatni kellett. És a legfontosabb örökség, amit apámtól kaptam, az volt, hogy nekem egyetlen fontos és értékes dolog van, amit tulajdonlok, amit birtoklok, és az a becsületem és az integritásom. És abban a pillanatban, amikor még csak a gyanúja is felmerült annak, hogy engem befolyásolni akarnak valahol, valamilyen módon, akkor én onnan felálltam és elmentem. Én 2 munkahelyemet hagytam ott ezért, mert felmerült az, hogy nem kóser, ami történik körülöttem. Még nem volt semmi konkrétum, de nem volt kóser. Említettem a bomponteskát. Később aztán az újszótól is hasonló okok miatt távoztam. És ez még ugye 2018-ban volt. És egyszer visszajutott hozzám, hogy vannak olyan körök, ahol az a gúnynevem, hogy krállovag, mert hogy nagyon komolyan veszem magam ezekben a dolgokban. Ez nem gúnynév. Hát azokban a körökben gúnynévként használták, hogy annyira komolyan veszem magam, meg ezt az egész dolgot. És az igazság, hogy nem veszem magam annyira komolyan, nem erről van szó, egyszerűen csak tudom, hogy mi az érték, ami az enyém, amitől nem foszthatnak meg, mert az egy örökség, hogy tudom, hogy mik azok a szabályok, amik érvényesek rám, és amiket be kell tartanom. Egyszerűen máshogy nem tudnék működni. Én azt gondolom, hogy maga a beszélgetés hozott egy olyan intimitást, amire én nagyon hálás vagyok. Tehát mi korábban beszélgettünk más helyzetekben, más pozíciókban, de nagyon köszönöm nektek az őszinte nyíltságotokat, amivel a hivatásotokról beszéltetek, és azt gondolom, hogy semmi sincs veszve a felvidéki, szlovákiai, magyar, mindenki válassza ki karakterétől függően, hogy mi a jó jelző ebben az esetben. Újságírásban, amíg ilyen szemlélettel találkozunk, amit ma itt nekünk nem csak, hogy mutattatok, hanem megéltetek. Úgyhogy ennek a folytatásához kívánok ténylegesen a továbbiakban is jó témákat, bátor kiállást, akár határon áttívelő utazásokat is, és bízom benne, hogy még lesz beszélgetés, amiben titeket hallhatunk. Köszönöm szépen.
Én is köszönöm a lehetőséget és a jó kívánságokat is. Köszönjük a meghívást. És a meghívást. Önöket pedig várjuk legközelebb is, amikor itt a Sztoriban vagyunkban újabb témákat feszegetünk. A legközelebbi az épp a naturál testépítésnek lesz egy jó témája, egy helyi bajnokkal beszélgetünk majd. Úgyhogy a témák változatosak, viszont a helyszín mindig adott. Sztoriban vagyunk, tartsanak velünk a következőkben. Engem Menyhár Dudinak hívnak, és köszönöm, hogy velünk tartottak. A viszontlátásra.